Üdvözlöm újra Önöket! Nem számít, hogy Sean Derryt kiveltette, mert nagyon akarta. Ki volt éhezve rá? 7 éven keresztül Sean járta az utcákat és vágyott az olcsó szexuális kapcsolatokra más férfiakkal. Ez idő alatt Sean felesége otthon volt, és mit sem sejtett arról, ami körülötte zajlott. Saskia Derryt le volt döbbenve, amikor férje elmondta, hogy 7 éven keresztül többször is volt homoszexuális kapcsolata. Olyan volt, mintha valaki kiszívta volna belőlem az életet. Semmi nem maradt bennem. Sean harca a homoszexualitás ellen még ifjú korában kezdődött. A húgaimmal együtt nevelő otthonba kerültünk, mert édesanyánk nem tudott bennünket ellátni. Az apámat nem ismertem. A többi fiúval nem igazán jöttem ki. Folyton gúnyoltak, ugrattak, azt mondták, puhány vagyok. Inkább a lányokkal barátkoztam. A nagyszülei elvitték a gyülekezetbe. 9 éves voltam, amikor elfogadtam Krisztust. Sokat jártam egy kis pünkösdi gyülekezetbe, mert a nagyapám diakónus volt. De fiatal felnőttként már szexuális megtapasztalásokba bonyolódott. Homoszexuális élményem igazából 18-19 éves korom még nem volt. Ahogy idősebb lett, vágyott arra, hogy saját családja legyen, úgy érezte, meg tud változni, ha felesége és gyermekei lesznek. Mert ez volt az, amit gyermekként nem kaptam meg. Imádkoztam, és kértem Istent, hogy küldjön egy feleséget. Egy fiatal német lánnyal találkozott a főiskolán. A főiskola gospel kórusában találkoztunk. Cserediák voltam. Miután az államokba jöttem és találkoztunk, Sean elvitt a gyülekezetbe, ahol valóságosan befogadtam Krisztust. Sean semmit sem akart elrejteni Saskia elől a múltjával kapcsolatosan. Már évek teltek el az utolsó homoszexuális viszonya óta, és most már rendben volt. Így mindent elmondott neki. Számomra nem különbözött attól, ha férfiként női szoknyák után futkosott volna. Ez nem volt egy különleges bűn. Egy olyan ügy volt, ami tudtam, hogy a múltban történt, és nem kell vele foglalkoznunk. Akkor igazán és őszintén hittem, hogy ez csak a múltjához tartozik, és nem befolyásolja a jelent. A házasságuk nagyon erősen indult. Az első 3 év kitűnően alakult, mintha a felhőkben jártam volna. Aztán Saskia megszülte első gyermeküket. Mint minden pár, átmentünk a kezdeti összehangolódáson, de kezdtem úgy érezni magam, mint akit mellőznek. Sean az interneten keresett magának társaságot, hamarosan titkolózni kezdett a felesége előtt. Az beismertem volna neki, hogy szörfözök az interneten, de soha nem mondtam volna el, hogy a homoszexuális oldalakon való szörfözés a gyakorlatban is folytatódott. Cirkáltam a környéken, kiszálltam az autómból. Csak elkezdtem beszélgetni valakivel, majd végül hotelekben kötöttem ki. Belefáradt a csalásba, és Istenhez fordult segítségért. Azt mondtam Istennek, bármibe kerül, szabad akarok lenni ettől a bűntől. A szívem mélyén tudtam, ez azt is jelentheti, hogy meg kell mondanom az igazat a feleségemnek, és lehet, hogy úgy dönt, hogy elhagy. De nagyon szerettem őt, drága volt a számomra, ő volt a mindenem. Nem tudtam, hogyan válhatnék olyan férfivá, férjé, amit a házasságkötési fogadalomkor elmondtam. Harcoltam a múltammal, de ez az ima összetört. Sean egy éjjel későn jött haza a munkából, és mindent bevallott a feleségének. Azt mondtam neki, be kell ismernem, hogy számos alkalommal, többször is szerelmi viszonyba kerültem, csak rám nézett és sírni kezdett. Szó szerint összeesett és magzati pozícióba görnyedt. Nagyon mélyről jövően kezdtem el zokogni. Sokáig nem tudtam abba hagyni. Semmi erőm nem maradt abban a pillanatban. Egy dolgot hallottam csak Istentől, tarts ki, csak légy türelemmel. Nagyon fájt. Azt mondta, soha nem tapasztalt ilyen fájdalmat azelőtt. Magam úgy szintén elmondhatom, még soha nem éreztem ilyen fájdalmat, tudva azt, hogy én vagyok érte a felelős. Amikor szóba hozta a vállást a feleségének, ő nemet mondott. Ez egy könnyű kimenekülés lett volna. Mi sem egyszerűbb, mint kisétálni, ahelyett, hogy átmegyünk a fájdalmon. Átértékelte az érzelmeket és az érzéseket. Mindent, ami ezzel jár. Sok időt vett igénybe, amíg a házasságuk helyreállt. Sean azt mondja, egy olyan folyamat volt, amely a megtérésével kezdődött, és a homoszexuális életstílusból való szabadulással.
Isten, az élet szelleme megszabadított. Már nem kell a bűnös természetem által vezetve és kényszerítve élnem. Krisztusban szabad vagyok. Mielőtt megházasodtunk, Isten azt mondta, amíg mindketten ránézünk, megtartja a házasságunkat. Szeretem azt a férfit, akihez hozzámentem, és újra hozzámennék. Ma a Derrick család, Sean, Saskia és 2 tinédzser gyermekük már biztos alapon állnak. Ha odaszánt vagy, és az életedet Isten igéjére alapozod, minden alkalommal, amikor felkelsz, Isten fogja megerősíteni a lábad, hogy megállj. Csak Isten tud meggyógyítani. Ő képes rá, hogy a tekintetünket maga felé fordítsa.